Hát egy jó pofa kis esőn túl vagyunk, és a jó pofa kis eső után, meg lassan itt a járó részeken a fű is megnő nagyon. Ha bekukkantunk a fóliába, akkor azt látjuk, hogy hát itt az ideje itt egy kicsit dolgozni. Úgyhogy ezzel üdvözlök mindenkit, a mai munka az a kép bal oldalán, pontosabban jelenleg a közepén látható az uborka. Látjuk, hogy nagyon szépen fejlődik. Itt-ott a madarak lekakizták, mert amikor szellőztetem a fóliát, akkor a verebek bejárnak bogarat fogni. És van rajta egy kis madárkaki, de amúgy nagyon szépen fejlődik. És hát ahogy látjuk, kezdenek megjelenni rajta a kacsok. Ez azt jelenti, hogy ő már kapaszkodna, már szeretne mászni, feljebb jutni valahova. Úgyhogy itt az ideje, hogy egy támrendszert alakítson ki neki, hogy kényére, kedvére tudjon felmászkálni. Látjuk, hogy nagyon szépen fejlődik az uborka, már ilyen szép vastag szára van. Na most azt kell róla tudni, hogy itt benne a fóliában, itt az uborka támrendszer az lehet egy egyszerű zsinór is. Pont úgy, ahogy a paradicsomot fel van kötözve, ilyen zsinegekkel. Tehát pont ugyanúgy meg lehetne oldani az uborkát is, csak hogy bevallom, én nem szeretem. Szabadtérenként egyáltalán nem lehet úgy megoldani, hogy az uborkát azt zsinegen felvezetjük, egy zsinegen, mert leveri a szél. Tehát akárhogy kapaszkodik ő meg a kacsokkal, azt a szél onnan le fogja verni. Hanem szabadtéren mindenképpen azt ajánlom, hogyha fel akarjuk futtatni, akkor uborkahálóra tegyük. Ebből kétféle is létezik. Van ugye az a textilszerű, általában kétszínű zöld-fehér, amit inkább ilyen alagutak esetén szokás használni, meg van az egyszínű műanyag, fehér vagy zöld, amit általában ilyen sima egyszerű karóra felrögzítve futtatjuk ugye az uborkát. És az a helyzet, hogy bár itt nekem a fóliában bent nincsenek olyan szélviharok, hogy igazából ne tudnám zsinegen felvezetni, de az a helyzet, hogy mivel minden nap kinyitom a fólia oldalát, hogy szellőzzön, itt is szokott ám szeles idő lenni, és én nagyon nem szeretném, hogy az uborkám az leessen a kötözésről, úgyhogy én itt bent is hálót fogok alkalmazni. Hát csak akkor megmutatnám, hogy mit mesterelek itt össze, ezen a gyenge 8 méteren, ami nekem itt van a fóliába, és hogy hogyan kötözöm fel, meg ami nagyon fontos, egy pár szót mesélnék azoknak, akik nagyon-nagyon-nagyon-nagyon nem értenek az uborkához, mert aki ért hozzá, annak meg minek, de aki nagyon nem ért hozzá, annak elmesélném, hogy is működik az uborkának a metszése szerintem. Ugyanis az a helyzet, hogy már itt jelennek meg ilyen oldalhajtások, látjuk itt is, kacsok. Mit kell ezzel csinálni, meg melyik uborkát hogyan kéne metszeni, de ezt így nagyon leegyszerűsítve, az én hobbi szintemen úgymond fogom elmesélni, hogy laikusok is megértsék. Ugye kétféle uborka van többféle, de ez a kettő, ami gyakori a kertekbe. Az egyik, amin vegyes virágok vannak, tehát hím és női virágok is. Meg olyan is van, hogy csak női virágok, de annak porzó kell. Most megpróbálom elmagyarázni, hogy hogyan lehet felismerni, és hogy melyiknél milyen metszést ajánlok, de ne szaladjunk előre. Először hát rögzítsünk fel ide valami hálót. No kérem, a sztori az úgy kezdődik, hogy egy jó hosszú bambusz karót, nem kell nagyon erős legyen, mert nem lesz ez annyira feszítve, leszúrtam egy földre egy jó arasznyit. És fent pedig hozzá rögzítettem a növénytartó csőhöz, illetve a dróthoz. Ez a drót fogja megtartani a hálót, és a végét pedig ez a bambusz. És nem kell ennél vastagabb vagy erősebb, ez tökéletesen elég, mert ez nem kell ám pengjen, tehát nem kell olyan legyen, mint a gitárhúr. Ezen az oldalt ugyanaz a mese, megmutatom. A drótba készítettem egy ilyen csőrös fogóval egy ilyen zigzagot, és ott gyakorlatilag hozzáfogtam a végét a bambusznak, az alja meg le van szúrva a földbe. Na most a háló, amit használok, az ez a műanyag háló lesz, biztosan jobb minőség,
de ár minőség tekintetében szerintem ez egy nagyon jó fajta. Ez egy 10 méteres verzió, tehát nekem lesz itt 2 méter fölöslegem, amit majd a babhoz fogok elhasználni, és 1,7 méter magas. Na most, tudni kell, hogy a zoborkának a legalsó, 40-50 cm-én nem nevelünk semmit. Tehát ott nem szedünk uborkát. Addig lepucolunk minden virágot, ott nem lesz semmi. Tehát jó, 40 centig, legalább 40 centi magasságig semmi. Ezért aztán a hálót se igazán érdemes ennél közelebb tenni az uborkához. Az alsó részen nem sok minden lesz, ahol már lesz súly, meg ahol megjelennek az első kacsok, amivel tud kapaszkodni, az már olyan 30-40 centi magasan van. És az 1,70 centis háló, ez tökéletesen meg fog jelen esetben felelni. Na most, a hálót kibontom, a végét oda rögzítem ahhoz a karóhoz, felül, de csak felül, aztán elhúzom egész idáig, és itt is oda rögzítem ehhez a karóhoz, csak és kizárólag felül. No kérem, ahogy ez látható, ugye felül a hálók végén mindig van egy ilyen dupla valami, ott ezt a szemet szoktam átkötni, tehát így átdugok egy spárgát, ahogy az ujjammal mutatom, és ezt a vastag valamit derékba megfogom, és azt kötöm oda a végén, a póznához, és akkor a másik végét, meg minimálisan megfeszítve, itt kötöm fel, itt látszik is, hogy. Na, és ha ez megvan, akkor itt ezeket kell odafogni. Körülbelül egy ilyen 30 centinként elégséges, és lehet ezt göbözgetni is, meg vacakolni vele, de igazából én azt tapasztaltam, hogy nem lesz azon épp akkora súly, tehát simán egyszerű paradicsom klipszet használva egy mozdulattal megoldható a dolog, és szinte semmibe nem kerül. No, ahogy az látszik, minden harmadik lukba bedobok egy paradicsom klipszet. Ugye erről van szó, már mutattam videóba. Kliksz és kész. Egy mozdulat, és tökéletesen meg fogja tartani. Na most pedig, hogy rögzítve van, az oszlopokon is minden harmadik szemnél, tehát itt van egy kihagy, egy igen, oda teszek egész egyszerűen egy rögzítő klipszet, ami megtartja lényegében. Na, így gyönyörű szépen kifeszítve van a hálónk, és akkor utolsó mozzanat, hogy az alsó zsineg és a föld között itt kihúzok egy kötöző zsinort végig a két oszlop között, körülbelül egy olyan 10-15 centivel az hálónak az alsó része alatt. Na és ha az a zsineg is ki van húzva, itt látszik, hogy van hasa a hálónak, akkor két további klipszel oda megyek a háló kellős közepére. Így, itt ezt lehúzom, ezt felhúzom, és egy klipszel összefogom. Természetesen a kötöző zsinór fog engedni, hiszen sokkal gyengébb, mint a háló. Befeszíti a hálót, ő csinál most már hasat felfelé, viszont a hálónak az alja egyenes. És ezzel kész is vagyunk, most már csak át kell nézni az uborkákat. Még annyit előszóba, hogy látjuk, hogy most a zsineg azon a magasságon van, ahol a legfelső levelek. Innen már ő megtalálja magának az utat, tehát ő szerintem egy nap alatt eléri majd, maximum 2 nap alatt eléri majd az alsó zsineget, és onnan mindig igazítani kell a zsinóron. Na de innentől fogva folyamatos metszést igényel, ha futtatjuk. Persze lehet földön is nevelni uborkát, mindenféle futtatás nélkül, más lesz a minősége. Ugye az a fel, amelyik a föld felé lesz, az nem lesz olyan szép zöld. A növény maga hamarabb megbetegszik, hamarabb kifullad, de úgyis nagyon jól lehet nevelni. Én futtatni szeretem, mert kevesebb helyet igényel. No, és akkor mutassam meg a metszést. No, beszéljünk picit a metszésről. Én utólag itt közben fejbe átgondoltam, és rájöttem, hogy sokkal jobban járok úgy, hogyha meghagyok egy uborkát érintetlenül, tehát ezt a legelső darabot itt, ezt teljesen érintetlenül meghagyom, amíg megnő legalább egy körülbelül 50-60 centi magasságra, és aztán készítek egy videót
ahol gyakorlatilag be tudom mutatni részletesen a virágok közötti különbséget, a hím és a női virágok közötti különbséget, hogyan lehet könnyen felismerni, illetve azt is, hogy a metszést miként végezzük, és miért. Ez nagyon fontos. Addig viszont mindenképpen az uborkának kell egy előmetszést végezni. Tehát ezt az ejet békén hagyom, a többit viszont itt meg fogom metszeni. Egyet már meg is tettem. Igazából nem is annyira metszés, mint inkább csípkedésről beszélünk. Az uborka tövön ugye levelek jelennek meg, és a levelek hónaljában itt megjelennek ilyen kis hónajhajtások. Ezeket szedtem fel már erről, de most a gyakorlatban megmutatom egyen, hogy mit kell pontosan csinálni. No, nézzük meg ezt az uborkát. Ugye ő most körülbelül 30 cm magas. Körülbelül 40-50 cm magasságig abszolút minden ilyen levél hónajból érkező hajtást, mint ez itt, ki kell csípni. Tehát megfogjuk, oldalirányba meghúzzuk és leszedjük. Ha uborka vagy virág jelenik meg ebben a magasságban, azt is leszedjük. Ha kacs jelenik meg 40-50 cm magasságig, azt is leszedjük. Mindjárt elmondom, hogy miért. Itt is egy hónajhajtás, a levél hónaljában, ugye, ezt is leszedjük, nincs rá szükség. Lejjebb megyünk, itt van a nagy levél, verebek megtisztelték, és akkor a hónajhajtást kicsípjük. Lejjebb is van hónajhajtás, azt is kiszedem. Így. Tehát látjuk, a tövétől fogva csak a levelet hagyom meg, levél, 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 ott is már ott jelenik meg a hónajhajtás, kiszedjük, nincs rá szükség. Itt van egy kacs, egy kapaszkodó kacs, nincs rá szükség, leszedjük. Most látjuk, hogy gyakorlatilag 30 cm magasan most nincs semmink, csak a főlevelek és a szár. És ezt még körülbelül 20 centin keresztül így folytatjuk. Addigra körülbelül 5-6 levele lesz az uborkának. Na, akkor jön már el az a pillanat, tehát ilyen 40-50 cm magasságba, amikor az első ilyen hónajhajtásokat meg lehet hagyni. Na most nagyon sokan, akik nézik a csatornán, az ugye kezdőkertészek. És a kezdőkertész az ránézésre, egyrészt lehet, hogy vette a palántát, és sejtelme nincs, hogy milyen palántája van, vagy kapta a palántát, vagy egyszerűen még nem ért hozzá. Na most azt kell tudni, itt is van egy kacs, ezt is kiszedem, ott maradt. Így. Szóval azt kell tudni, hogy vannak olyan uborkák, amelyiken csak női virágok vannak. Ezek hatalmas termőképességgel rendelkeznek, mert minden egyes virág, ami megjelenik rajta, az hasznos, mert termés lesz belőle. Igen ám, de a haszonnak van egy árnyoldala is. Mégpedig az, hogyha minden egyes virág termést hoz, az azt jelenti, hogy minden egyes virág női virág, és ez azt jelenti, hogy beporzásra van szüksége. És ilyen esetben ugye a hím virágok az általában egy másik növényen vannak. Tehát kell egy társ, ami közel van hozzá, amelyiken van hímvirág, és a különböző rovarok beporozzák a női virágokkal rendelkező uborkát. Mert olyan is van, amelyiknek csak női virágai vannak tehát. Olyan uborka is van, amelyiknek vegyes virágzata van. Ez mit jelent? Ez azt jelenti, hogy vannak rajta hím, és vannak rajta női virágok is. Nagyon jellemző, hogy az első 30-40 cm-en csak hím virágok jelennek meg egy uborkán, és feljebb, ilyen 40-50 cm fölött kezdenek el aztán majd női virágok is megjelenni. Ez nem egy törvény, de általában így van. Ezért van az, hogy ha alól virágot hoz az uborkánk, akkor nagyon gyakran abból a virágból nem lesz uborka, csak virág. Mert az egy hímvirág volt, ami csak a beporzás miatt jött létre. És magasabban lesznek majd, ha vegyes virágú az uborkánk, akkor magasabban lesznek majd a női virágok, amit majd a hímvirágokról egy rovar be fog porozni.
És vannak olyan uborkák is, amiken olyan virágok vannak, amik nem igényelnek beporzást, és gyakorlatilag minden virágból termés lesz. Na most aki vette a palántát, az nem tudja, hogy most neki milyen van, és azért én azt javaslom, hogy az első 40-50 cm magasságig ne hagyjon meg semmit, se kacsot, se oldalhajtást, tehát ilyen hónajhajtást, se semmit, csak a szárat és a leveleket. 40-50 cm magasságban pedig hagyja meg már a hónajhajtásokat, és vizsgálja meg a virágokat. Na most, hogy mit kell nézni, melyik hogy néz ki, azt én inkább élőben mutatnám meg, mert az sokkal célszerűbb. Ezért, akit érdekel, az iratkozzon fel, és amint az a szélső uborka eléri a szükséges méretet, ugye azt metszetlenül hagyom, nem sokára lesz egy videó, és azon be fogom mutatni lépésről lépésre a metszés menetét, a metszésnek a logikáját. Ugyanis például, ha csak női virágok vannak az uborkán, akkor általában az a célszerű, ha csak egy száron neveljük, mert általában csak a szár melletti részeken jönnek az uborkák, és a hónajhajtásokon vajmi kevés. Hogyha viszont vegyes virágú uborkánk van, akkor meg érdemes hagyni hónajhajtásokat, annak függvényében, hogy milyen sűrűen ültettünk, hát mondjuk rajta lehet hagyni 1-2-3 uborkát. 3 fölött már nem igazán ajánlott. Na most ezt el fogom majd mesélni részletesen, és azért van szükségem egy olyan alanyra, amelyik metszetlen, úgyhogy ő úgy marad. De egyelőre mindenkinek azt javaslom, hogy 40-50 centig így szépen csupaszítsa fel, ha lenti levelek csúnyák esetleg, ez nem csúnya, szegény csak le van kakálva, akkor távolítsuk el azokat is. Én azért nem vágom még le az alsó leveleket, mert egy hét múlva, tehát most hétvégén, nincs is egy hét addig, meg fogja kapni az első kezelését az uborka, nem vegyszeres kezelés, lesz egy másmilyen kezelés, majd meg fogom mutatni, hogy megvédjük a gombabetegségektől. Az uborka az egyik legkényesebb növényünk. No, tehát egyelőre ennyit csinálok, ezt így mindet szépen fölpucolom, ezzel így ugyanígy folytatom, tehát hónajhajtásokat mindet kiszedem, és gyakorlatilag 40-50 cm magasságig ez minden, amit csinálok. No, megpróbáltam érthetően részletesen mesélni, és akkor aki kíváncsi majd a gyakorlatra, az iratkozzon fel, és hamarosan mindent látni fog, ami pedig a használt anyagokat illeti, támogathatja azzal a csatornát, hogy tőlünk vásárol a kisvakondwebshop.hu vagy .ro oldalon. Köszönöm a megtisztelő figyelmet, mindenkinek jó uborkázást, a viszontlátásra!